Erikával együtt, a feleségemmel együtt, 2013 nyáron a szabadidőnk hasznos eltöltéséhez keresztünk valami jó és kreatív programot. Akkor bukkantunk rá a Baldor Art internetes hirdetésére a jobb ajfiltek és kezdő rajz és joga nyári táborra. Teljesen kezdők voltunk, sose tudtunk rajzolni és nem nagyon is foglalkoztunk bele. Az első tábor végére egy képet rajzoltuk magunkról, ámuldoztunk, hogy nem akartuk elhinni, hogy ez tőlünk származik. Mindenféle technikát kipróbáltunk. Tanultunk rajzolni, színezni pasztelkrétával és ceruzával, illetve az akvarell ceruza kezelését tanultuk meg. Elsajátítottuk a színkeverést, bár ezzel még a mai napig is gondjaink vannak. Megismertük az akril festészetet és a vegyes technikát. Ma már nem csak a téli és nyári táborokba járunk, hanem a hétvégi klubnapokra is, ahol egy-egy különleges és izgalmas rajztechnikát, eszközt ismerhetünk meg és próbálhatunk ki. Számomra az akrilfestést sikerült a legjobban elsajátítani, így az egyik képen kiállításra került a Magnetházban. Igazából nekem a színes-vizes ceruza technikája jött be. Nagyon tetszik. Az utóbbi időben otthon is szoktam rajzolni ezzel a technikával. Madarakat, virágokat, pillangokat. Általában ezeket ajándéknak készítem, amellyel nagy örömöket és boldogságot szerzek. A táborban főleg tájképeket festek, otthon ezzel nem foglalkozom, mivel a festészet több eszközt, időt igényel. 2013 óta nem csak az augusztusi, hanem a februári rajztábor is fix programunk lett. A Waldorf Art rajziskola különösen azért jó, és ezért merem ajánlani mindenkinek, hogy az alapoktól kezdve vezet be a rajzolás és a festészet rejtelmeibe. A tanfolyamaik egymásra épülnek, és mindenféle technikát és eszközt bemutatnak, használatával megismertetnek. Andi és Péter folyamat támogatásával, a szunáló munka biztatásával a rajz és a festészet fejlődés útjára léptünk. És ezzel megkezdtük jobban kihasználni a jobb agyféltekénket. Köszönjük és hálásak vagyunk, hogy a sors összehozott minket.